Tájékoztatták a családot, hogy a pici fiúk majdnem leugrott? Nem perelnek, de csak azért, mert Chase megkérte őket, hogy... Miért gondolja mindenki folyton, hogy szarkasztikus vagyok? Ez remek hír. Nincs szklerózisa. A szülők igenis örülhetnek, az anya legalábbis. Az apa nyilván nem is tud semmiről. Miért nincs szklerózisa? A tetőn volt, és azt hitte, hogy a lacrosse pályán áldogál. Öntudatánál volt, nem álmodott, kér? Igen, kérek. Alkut zavart állapotban volt, ami nem jellemző a demielinizációs betegségekre. De az oligoklonális bandok... Ott voltak. Csak épp nem a szklerózisra utaltak. Vajon mire akarnak célozni? Arra, hogy működik az immunrendszer? Talált. Gyulladás van az agyában. Mit szól a szexhez? Kissé problémásnak találom. Együtt dolgozunk, plusz öregebb is vagyok, de ha ez magának bejön... Neuroszifiliszre gondoltam. Ne szégyelje. A szifilisz tesztje negatív volt. Nincs szükségünk tesztre. Persze, a szklerózishoz sem kellett. Jól van, felőlem megvárhatjuk, amíg 1400 vírusra lefut a teszt, miközben a srác agya péppé válik. Szóval az a tény, hogy nincs eszemje, akkor mégsem olyan jó hír. Az, ha neuroszifilisze van. A szifilisz teszt esetében a hibás negatív eredmény valószínűsége 30%, viszont annak, hogy egy gimnazista nem szűz, már 120. Penicillin intravénásan? Nem, arra nincs időnk. A gyógyszert a gerinc felül kell eljuttatni az agyba. Az olyan szűk térben, mint az agy, a penicillinszerű gyógyszerek okozta intrakraniális nyomás beékelődést okozhat, az megölné. Egy épeszű neurológus sem ajánlana ilyesmit. Jelentkezzenek, ki gondolja azt, hogy nem vagyok épeszű? Ki hiszi azt, hogy elfelejtettem ezt az alapvető neurológiai tényezőt? Ki szerint van harmadik lehetőség? Nagyon helyes, mi a harmadik? Passz, de azt kérdezte, ki szerint van harmadik. A betegnek egy sönt van az agyában. A nyomás nem növekedhet, bármennyi penicillint bejutathatunk. Kitűnő. Adjuk be lumbálpunkcióval. Az egyikünk ezt naponta 2-szer elvégzi a következő 2 hétben. Kész vagyok, jöhet. Elkaphatta a szifiliszt, még akkor is, ha nem él nemi életet. Ez szokatlan, de lehetséges. Lazíts. Dr. Chen keresik a 4-esen. Zsű. Begyulladt. Egy nagy lyuk van a közepén, mintha beledöfött volna egy szöget. Nem tennék ilyet. Ráadásul a sebb szabálytalan, nem henger alakú, inkább rombusz, szóval nem szög volt. Konyhakés? Körömreszelő. Körömreszelő. Igen, a fájdalom hülye dolgokra késztet. Kér rá valamit, hogy tompítsa? Igen. Csirió? Szóval Princetonban él valamelyik rokona? Nem. Itt dolgozik? Nem. Miért hiszi, hogy... Fáj a pénisze? Nem. Mi? Kéne? Nem, csak gondoltam, bedobok egy nem idevágó kérdést. Az ügyvédje imádni fog. Miért akarnám beperelni önt? Azt akarom, hogy kezelje. Maplewoodból jött, New Jerseyből, nem? De. Vajon miért vezetett több mint 100 kilométert, hogy kezeltessen olyasmit, amit egy alsó tagozatos is diagnosztizálhat? A sebből gencsordogál ki, ha érdekli. Erre jártam, és... Nem családügy, és nem is munka. 100 kilométert vezetett egy ambulanciára, és közben elment 2 kórház mellett is, vagy valami gondja van azokkal a kórházokkal, vagy nekik van gondjuk magával. Lehet, hogy beperelte a Maplewoodi orvosok felét, és a többi most visszautasítja a kezelést? Ironikus, nem, de? Mint a fiú, aki farkast perelt be. Tudja, lehet, hogy van is egy farkas nevű orvosunk. Milyen poén lenne? Rá is csipogok. Tudja mit? Inkább keresek egy orvost, aki képes ellátni a sebemet. Nem mondtam, hogy nem látom el. Lecsapoljuk a térdét, és helyre is jön. Miért tenni ezt? Szeretem az embereket. És tényleg elláttad? Beperelt pár orvost. Ki vagyok én, hogy feltételezzem, hogy nem érdemelték meg? A legcukibb teniszruhában, amit valaha láttam. Istenem, azt hittem, menten szívrohamot kapok. Ó, egek, nem is vettem észre, annyira Hogy van a kínos. prostia? Ó, kedves, hogy érdeklődik. Érdekes volt, kórházi adminisztrátor akart lenni, de utálta volna úgy cseszegetni az Hallom, a embert. tetőn talált rá. Nagyon jó hallása van. Értesítette a szüleit? Kellő időben, persze. Valóban fogadtak, hogy a beteg apja igazából nem vér szerinti apa? Én ilyet sose tennék. De igen, ami persze nem jelenti azt, hogy meg is tetted. Gondolod? Láttam a szülőket az előtérben, nyilván az apára érdemes tenni. Az emberem ismer valakit, akinél beszállhat egy 50-es. Jó, üzenem neki, hogy ha nyerek, akkor elmegy a szimpóziumra, és nyakkendőt is húz. Viszont ha nyerek, akkor nem rendelek egy hétig. Az emberem felhívja a magáét. Nagyon ért a munkájához.